ez egy olyan kis egyszeri alkalom, ami egy kicsit olyan, mint egy ilyen alakuló kóruspróba, egy kicsit olyan, mint egy kórusmunka, ami egy koncertre készül, és olyan is egy kicsit, mint egy előadás, mert a végén elő is adjuk. Gyerekektől a nyugdíjaskorú, akik mindenki szinte ugyanúgy tudja élvezni, és szinte ugyanúgy tud hozzátenni a közös hangzáshoz. Az, ami egy különleges ereje az éneklésnek, az a közösség éneklésnek a sajátja. Szerintem nagyon-nagyon kevés dolog van ma a világban, amire egyenesen rá lehet mondani, hogy az jó az embereknek. Érezzük is, hogy hát ha valami, amihez nem kell semmi anyag, csak mi magunk és a koncentrációnk, amely fejleszti a légzést, az ízlést, az összekapcsolódást, a szociális és az esztétikai aspektusok mind-mind kéz a kézben járnak, akkor az éneklés, még a zenén belül is szerintem a legfenntarthatóbb műfaj, és valójában egy sokkal egészségesebb világban élnék, hogy az emberek az energiáikat, azokat éneklésbe vezetnék le, és nem valami másban. Én mindig azt gondolom, hogy ha az emberek tényleg többet énekelnének, akkor sokkal kevesebbet háborúznának, sokkal kevesebb hülyeségeket fogyasztanának, és sokkal jobban a szépre vagy az igényesre lenne érzékük.